Tisztelt országgyűlés, megkérem képviselőtársaimat, foglalják el helyüket. Elnézést a késésért, de rendkívüli házbizottság gyűlés volt, és nem sikerült 3 órára befejezni. Tisztelt országgyűlés! Köszöntöm jelenlévő képviselőtársaimat, és mindenkit, aki figyelemmel kíséri munkánkat. Az országgyűlés tavaszi ülésszakának 15. ülésnapját megnyitom. Bejelentem, hogy az ülés vezetésében Boros László és dr. Kis Róbert képviselőtársaim lesznek segítségemre. Tisztelt országgyűlés! A mai napon napirend előtti felszólalásra jelentkezett dr. Szájer József frakcióvezetőről, Fidesz. Megadom a szót. Elnök úr, tisztelt ház! Az elmúlt hétvégén, az elmúlt napokban szomorú dolgok történtek ebben az országban. Egy demokrata, magát parlamenti politikusnak valló személy arcáról lehullott az állat, elveszítve önkontrollját, politikai ellenfeleit kiirtással, akasztófával és kötéllel riogatta. Ez a személy nem csak meggyalázta a legszebb nemzeti ünnepünket, a magyar szabadelvűségnek a napját, Deák, Kossuth és a többi demokrata politikusnak a hagyományát, hanem egyben saját pártjának a hagyományát is pofon köpte. Bajcsi Zsilinszky Endre, Kovács Béla pártjának vezetője, saját demokrata hagyományaival helyezkedett szembe. Tisztelt országgyűlés! Egy parlamenti politikus átlépte a demokratikus politikai magatartásnak a rubikonját. Innen már nincs tovább. Természetesen ez a demokratának, magát demokratának való politikus olyan indulatokat igyekezett meglovagolni, amelyet a kormánypártok intézkedései keltettek ebben az országban. Torgyály József a kormánypárti intézkedéseknek a hullámlovasa. A GYED, a GYES megszüntetése, az energiaáremelés és a további polgárokat sújtó intézkedések növesztik azt a dühöt, amely a demagógok karjába kergeti ezt az országot. Tisztelt országgyűlés! A kormánypártoknak jelentős része van abban, hogy idáig juthattak a dolgok. Nem csak intézkedéseik miatt, hanem azért is, mert mesterségesen rendelkezésükre álló eszközökkel minden módon növelték ennek a veszélynek a növekedését. Az ellenzéki szolidaritásnak a határain túlmegy az, amiben elfogadható a Fidesz magyar polgári párt számára az, ami itt az elmúlt ünnepen történt. A kormánypártok az elmúlt időszakban segítették ennek a folyamatnak a gyorsulását. A Szabaddemokraták Szövetségének az elnöke egy nyári interjújában Torgyály József pártját európai szalonképes pártnak minősítette, szemben az ellenzéknek a mérsékelt erőivel. Ez egy régen bevált és jól működő taktika egyébként polgári demokráciákban, annak idején Franciaországban is ügyesen alkalmazták, a mérsékelt jobbközépnek a háttérbe szorítása érdekében a radikálisokat kell előre nyomni, ezt kell hangsúlyozni, ezt kell hangoztatni a különböző médiákban. Torgyály József tevékenysége eddig is a koalíciónak a malmára hajtotta a vizet. A koalíciónak alapvető érdeke, hogy azt tudja mutatni, hogy nincsen más, nincsen olyan erő, amely nem radikális és fel tudja váltani őt a hatalomba. A koalíció és annak pártjai voltak azok, akik elindították az ígéreteknek az inflációját is ebben az országban. Ennek az inflációjak, ennek a hullámán növekedett fel tulajdonképpen az, amit napjaink előtt kibontakozni látjuk. A Fidesz szerint a köztársaság polgárait joggal háborítják fel a kormányzási alkalmatlanság naponta gyarapodó példái.
egy válságos gazdaságú országban elszántságra, falakat rengető akaratra volna szükség a kormányzat részéről, hogy kivezesse az országot a bajból. Ehelyett a mai koalíció inkább csak rontja a helyzetet. Kormányzásra való alkalmatlanságával, intézkedései társadalmi hatásainak figyelmen kívül hagyásával, a náluk is radikálisabb ígérgetők és demagógok karjaiba hajszolja a kiábrándult embereket. A Fidesz szerint a magyar társadalomnak ki kell törnie ebből az ördögi körből, ki kell lépnie a hamis ígéretek és bundás indulatok népbolondító kavalkádjának versenyéből. A mérsékelt polgári erők, köztük a Fidesz, megvalósítható, de csak is cselekvéssel és erőfeszítéssel elérhető és nem handabandázással elérhető jövőt ajánl a magyar polgároknak. A Fidesz azt akarja, hogy Horn Gyula és Pető Iván veszítse el a következő választásokat. Váltsák le pártjaikat, az MSZP-t és az SZDSZ-t demokratikusan a magyar választópolgárok. Váltsák le őket a szavazóurnáknál, lehetőleg minél előbb, de demokratikus módon, és nem parlamenten kívüli eszközökkel. Köszönöm, hogy meghallgattak. Két perces reagálásra megadom a szót Tordján József frakcióvezető úrnak, független kis gazdapárt. Köszönöm a szót, elnök úr, tisztelt képviselőtársaim. A független kis gazdapárt az 1989. évi harmadik törvény rendelkezése való utalással kérte, hogy engedélyezzék március 14-én számára a demonstrációt, megkaptuk az engedélyt, a jogszabályban írtaknak megfelelően, tehát az alkotmány 61. paragrafus első pontjában írtaknak megfelelően, és a gyülekezési jogról szóló törvény második paragrafusában írtaknak megfelelően kifejtettük, majd a 120-150 ezres tömeg az én kérésemre békésen felvonult. Kérem, a budapesti rendőrfőkapitány is ma reggel 100 ezresnek említette ezt a tömeget, tessék rajta nevetni, de a mellékutcákban lévő tömegekkel együtt mi ennyire becsültük a felvonulókat. Természetesen azokat a kifejezéseket, amelyeket Szájer József rágalomként az ország nyilvánossága előtt most elmondott, mi nem mondottuk el, egyáltalán soha ilyen kifejezést én még nem használtam. Ilyen körülmények között én arra kérem képviselőtársaimat, hogy most, amikor én büntető feljelentést fogok tenni, Szájer József ellen aljas indokból elkövetett rágalmazás miatt, akkor ne bújjon a mentelmi joga mögé, hanem akkor vegye elő a magnetofonkazettát, és mutasson rá arra, hogy mikor és hol használtam olyan kifejezést, amellyel teljesen megalapozatlanul vádol engem. Köszönöm, hogy meghallgattak. Tisztelt Országgyűlés! Szintén napi rendelőtti felszólalásra jelentkezett dr. Pető Iván frakcióvezető úr, SZDSZ. Megadom a szót.